Csecsepolya egy 2-től 4 főig játszható kártyajáték, amelyben a játékosok licitálás útján kalandoraikkal értékes, ám veszedelmes kincseket és bálványokat fognak szerezni. A doboz tartalmaz angol, német és magyar szabályt, 4 darab rejtett kincsjelzőt, 45 darab nagyméretű kincskártyát és 50 darab kalandorkártyát. A kincskártyák és a kalandorkártyák pakliát keverjük meg külön-külön. Ezt követően a kincskártyák közül játékosszámtól függően el kell távolítani valamennyi kártyát. 2 fős játék esetén 15 lap, 3 fős játék esetén 10, 4 fős játék esetén pedig 5 lap kerüljön vissza a játék dobozába azok megtekintése nélkül. Minden játékos kap egy-egy rejtett kincslapkát, a kalandorpakliból pedig minden játékos kapjon 8-8 kártyát, ezeket a játékosok a kezükbe veszik úgy, hogy mások ne lássák, mi van ezeken a kártyákon. A megmaradt kalandorpakli pedig kerüljön mindenki számára könnyen elérhető helyre. Az lesz a kezdőjátékos, aki legutoljára járt múzeumban. Ha ezt nem lehet egyértelműen eldönteni, akkor a legfiatalabb játékos kezd. Minden forduló ugyanúgy zajlik, a kezdőjátékos felcsap 3 kártyát a kincskártyák közül. Ezeket a játékosok jól megnézik, megjegyzik őket, majd a kezdőjátékos kézbe veszi ezt a 3 lapot, az asztal alatt jól megkeveri őket, és úgy, hogy a többiek ne lássák, kiválaszt egyet, amelyet visszahelyez képpel lefelé a kincskártya pakli alá, majd a másik 2 kártya közül az egyiket képpel felfelé helyezi a játéktérre, a másikat pedig képpel lefelé, tehát a többi játékos a forduló elején látta mind a 3 lapot, most azonban csak egyet lát képpel felfelé, egy visszakerült a pakli aljára, tehát az nem kerül most játékba, egy lap pedig képpel lefelé szerepel a játéktéren. Ezután következik a licitálás, amelynek a nyertese alapvetően mind a 2 kincskártyát elviszi. Azt is, ami látható, és azt is, ami nem. A licitálás a kalandorkártyákkal történik, és a kezdőjátékos kiválaszt a kezéből legalább egy lapot, de többet is választhat, azonban alapvetően, ha több lapot választ, azok ugyanolyan típusúk lehetnek, tehát kijátszhat egy 31-est, egy 11-est, vagy akár 2 11-est, 9-est, 7-est, abból akár 2-t is. Ezekről majd később ejtek szót. Tehát fontos, hogy több lap kijátszása esetén alapvetően csak ugyanolyan típusút lehet kijátszani, és ha a játékos döntött, akkor azokat a kiválasztott lapokat maga elé helyezi képpel lefelé. Ezt követően a tőle balra ülő játékos is ugyanígy tesz, kiválasztja legalább egy lapját, vagy több ugyanolyan típusút. Ha ezzel végzett, körsorrendben a következő játékoson a sor. Arra kell még figyelni, hogy több ugyanolyan típusú kártya esetén van limit, tehát itt legfeljebb 2 ugyanolyan kártya játszható ki, 13-asból legfeljebb 3, és így tovább. És amikor mindenki végzett ezzel a licitálással, a játékosok egyszerre fedik fel a lapjaikat. Ez a játékos 2 11-est játszott ki, az 22 értékkel bír, ez a játékos egy 13-as, tehát 13 a licitje, ez a játékos pedig 2 17-es, azaz 34 a licitje, ez a játékos a nyertes, mind a 2 kártyát megnyeri. A kijátszott kalandorkártyák mindegyike a dobópakliba kerül, a licit nyertese maga elé helyezi az elvitt kártyákat. A forduló végén le kell ellenőrizni, hogy a licit nyertes játékban van-e még, elképzelhető, hogy bizonyos példányszám után kiesik. Ezt követően minden játékos húz egy-egy kártyát a kalandorpakliból. Ha egy játékosnak ilyenkor 3-nál kevesebb lapja van, akkor húzhat még, hogy 3 kártya legyen a kezében. Ezután új forduló kezdődik, az eddigi kezdőjátékostól balra ülő játékos lesz a kezdőjátékos, felcsap ismét 3 kártyát, hogy mindenki megnézhesse azokat, ezután titokban kiválaszt egyet, amit visszahelyez a pakli aljára, ez nem kerül játékba abban a fordulóban. Egy kártyát képpel felfelé, egyet pedig képpel lefelé helyez a játéktérre, és erre a 2 kártyára történik az adott fordulóban a licit. Az utolsó forduló kivételével bármelyik forduló végén felhasználhatjuk a rejtett kincslapkát, amelyben eldobjuk a nálunk lévő rejtett kincslapkát, 8-ra húzhatjuk fel a kezünket, tehát annyi kártyát húzunk, hogy végül 8 legyen a kezünkben. A rejtett kincslapkánk azonban kikerül a játékból. Ha pedig úgy döntünk, a játék során nem használjuk el a rejtett kincslapkát, a játék végén igen sok pontot érhet. Ha egy licitálás során 2 vagy több játékos is ugyanolyan értékben játszik ki lapokat, például egy 22-22 értékben játszott ki lapokat ez a 2 játékos, azok kiütik egymást, és a következő legmagasabb értékkel bíró játékos a győztes, tehát ez a 13-as értéket kijátszó játékos lesz a forduló győztese, és így ő viszi el a 2 kártyát. Ha olyan helyzet alakulna ki, hogy minden játékos ugyanolyan értéket játszik ki, akkor senki sem nyeri meg az adott fordulót, a kijátszott kártyák a dobópakliba kerülnek, és mind a 2 kincskártya a kincspakli aljára kerül, tehát a játék folyamán még találkozni fogunk velük. A játék során, amennyiben egy kincskártyából többet is szerzünk, azt elcsúsztatva
egy oszlopban kell gyűjteni, és mindig az aktuális példányszámhoz tartozó érték lesz a mérvadó. A legtöbb kalandorkártyának van valamilyen értéke, 7, 9, 11, 13, 17, 31, és az értékek alatt az olvasható, hogy mennyi az egyszerre kijátszható maximális mennyiség egy-egy kártyatípusból. Tehát a 7-esből legfeljebb 5-öt játszhatunk ki egyszerre, az összértékük így 35 lesz, a 9-esből legfeljebb 4-et, tehát az összérték legfeljebb 36 lehet, a 11-esből 3-at, 33 lesz így a maximális érték, a 13-asból szintén 3-at, itt tehát 39-es érték is elérhető vele, a 17-esből 2-t, az összérték 34, a 31-esből pedig csak egy játszható ki összesen. A nyomkereső kis kalandorkártyák, ezek nem rendelkeznek semmilyen értékkel, és a kijátszás során vagy egy vagy kettő játszható ki. Egy nyomkeresőt mindenféleképpen valamilyen más értékkel bíró kártyával együtt kell kijátszani, és a számértékkel bíró kártya maximumát így is be kell tartani, tehát például kijátszható 1, 2 vagy 3 7-es mellé, és gyakorlatilag jokerként lemásolja a vele együtt kijátszott lapokat. A számértékkel bíró kártyák közül gyakorlatilag csak a 31-es mellé nem játszható ki, hiszen őt önmagában kell kijátszani, de például egy 17-es mellé is berakhatjuk, így 34 lesz az összértékünk. Ha így jokerként játsszuk ki, akkor viszont figyelembe kell vennünk, hogy a két elvihető kincskártya közül csak az egyiket vihetjük el, vagy a képpel felfelé szereplőt, vagy a képpel lefelé szereplőt. Amennyiben egy nyomkereső kártyát kijátszó játékos nyeri meg a fordulót, és a képpel felfelé szereplő kincskártyát viszi el, úgy a képpel lefelé szereplő kincskártya megnézés nélkül a pakli aljára kerül vissza. Amennyiben pedig a képpel lefelé szereplő kártyát viszi el, úgy a képpel felfelé szereplő kártya kerül vissza a pakli aljára képpel lefelé. Dönthetünk úgy is, hogy pontosan 2 nyomkövető kártyát játszunk ki, ilyenkor más lap nem rakható mellé. Ez esetben a nyomkövető kártya bal oldalán lévő ikonokat kell figyelembe venni, és ebben az esetben a licitnek nem lesz győztese, tehát mind a 2 kincskártya visszakerül a pakli aljára, a 2 nyomkövetőt kijátszó játékos pedig 3 kártyát húz a kalandor pakli tetejéről. Van még 3 különleges kártya, ők a vezérek. Ezek a kártyák csak önmagukban játszhatók ki, tehát nem rakhatók párba más lapokkal, ez itt a jobb felső sarokban látszik is, és ha egy fordulóban csak egy vezérkártya kerül kijátszásra, akkor annak a hatása mindenféleképpen érvényesül. Az orosz kémnő megfordítja a kártyák erősorrendjét, így az adott fordulóban, amikor ez a kártya kijátszásra kerül, az nyeri a licitet, aki a legkisebb értéket ajánlotta fel. A kémnő tehát nem nyerheti meg a licitet, de megváltoztatja, hogy ki nyeri a licitet. Ha esetleg 2 vagy több játékosnak is pontosan egyforma értékű legalacsonyabb licitje van, a sorrendben a következő legkisebb értékű licitet kijátszó játékos lesz a győztes. A kínai maffia a kiterjedt kapcsolatai révén minden játékos orra elől megszerzi mindkét kincskártyát, a diktátor pedig a legmagasabb pontértékkel bír az összes kártya közül, igaz, legyőzhető például 13-assal, de amennyiben ő nyer meg a licitet, a 2 kártya közül egyet kell, hogy válasszon, a másikat nem viheti el. Amennyiben egy fordulóban több vezérkártya is kijátszásra kerül, csak annak érvényesül a hatása, amely a kezdőjátékostól kezdve az óramdató járásával megegyező irányba haladva később került kijátszásra. Továbbá, ha valaki pontosan 2 nyomkövetőt játszott ki, akkor az minden egyéb kártya előtt érvényesül, tehát a vezérkártyák nem fejthetik ki hatásukat, így győztes nélkül ér véget a forduló, a 2 nyomkövetőt kijátszó játékos pedig 3 kártyát húz. Kétfős játék esetén, amennyiben egy fordulóban mindkét játékos vezérkártyát játszik ki, egyikük sem nyer, a vezérkártyák a dobópaklira kerülnek, a kincskártyák azonban változatlanul az asztalon maradnak, és a 2 játékos egy új fordulót kezd, ezekkel az előző fordulóról maradt kincslapokkal, tehát a vezérkártyák eldobása után ugyanúgy húznak egy-egy lapot, és azonnal licitálnak. A kártyákkal kapcsolatban a játékvégi pontozásnál még arra kell figyelni, hogy minden nálunk maradt nyomkövető kártya -1 pontot ér, a vezérkártyák darabja pedig -3 pontot ér, amennyiben a kezünkben marad a játék végén. Ha pedig egy vezérkártyát a játék utolsó fordulójában úgy játszunk ki, hogy annak a hatása nem érvényesül, például 2 nyomkövető kijátszása miatt, vagy amennyiben több vezérkártya is kijátszásra kerül, és nem a miénk érvényesül, az -5 pontot fog jelenteni a játék végén. Az átkokkártya kivételével minden kincskártyának van valamilyen értéke, ez a kártyák bal felső sarkában látható, -3, 0, 1, 2, 3, 5, illetve 7. Minden kincskártyán megtalálható, hogy az adott típusból hány példány van a teljes pakliban, 3, 5, 5, 7, 7, 7, 6, 5,
és minden kincskártya alján megtalálható, hogy 1, 2, 3, 4, illetve 5 példány elvitelekor milyen hatás érvényesül. Például, ha egy darab kumával rendelkezünk, az -3 pontot ér. Ha még egy példányt szerzünk, akkor is -3 pontot jelent majd a játék végén. Azonban 3 példánynál ez 0-ra, 4-nél pedig 9 pontra változik. Az X-ek minden típus esetében azonnali kiesést jelentenek, tehát ha egy forduló végén úgy alakul, hogy 5 darab kumakártyával rendelkezem, akkor kiestem a játékból. Minden esetben az aktuális példányszámhoz tartozó értéket kell figyelembe venni, tehát például 3 kuma birtoklása az 0 pontot ér, nem pedig -3, -3 és 0 pontot. A -3, 1, 2, 3, 5, illetve 7 értékű kártyáknál az adott példányszámhoz tartozó értéken kívül nincs más hatás, azonban minden esetben, amikor marcon a harcost viszünk el, plusz 3 kártyát húzhatunk, a kalandorpakliból egy elvitelekor ez inkább előny, hiszen 0 pontot ér, és kapunk ajándékba 3 kalandorkártyát, azonban ha több marcon a harcost is elviszünk, akkor ugyan kapunk mindig plusz 3 kártyát a kalandorpakliból, de a játék végén pontlevonással jár. Átokkártya elvitelekor pedig a már nálunk lévő, tehát az előző fordulóban megszerzett kincskártyák közül el kell dobnunk a legértékesebbet. Ez a legértékesebb kincskártya visszakerül a játék dobozába. Ez nem az aktuálisan legértékesebb gyűjteményünket jelenti, hanem kimondottan a kártya értékét kell figyelembe venni, tehát a korábban elvitt kincskártyáink közül a legmagasabb értékűt kell kidobni. Ez általában hátránnyal jár, de akár előny is kovácsolható belőle, hiszen például amennyiben 3-mal rendelkezünk a 7-es értékű kártyából, jól járunk egy átokkártya elvitelével, hiszen el kell dobnunk közülük egyet, és így már is 15 ponton állunk. Az átokkártya miatt eldobott kártya a játék dobozába kerül vissza, az átokkártya pedig a játékos elé kerül. Játékosszámtól függően a játék végén a kincspakliból már csak 2 vagy 3 kártya marad, és ilyenkor ezt az utolsó 2 vagy 3 kártyát képpel lefelé kell licitre bocsájtani, és a győztes az összes képpel lefelé szereplő kincskártyát megszerzi. A különleges kártyák miatt elképzelhető, hogy a győztes nem az összes lapot viszi el. Ha ez bekövetkezne, akkor a lapok megtekintése nélkül kell kiválasztani, hogy mit viszel. És akár az összes kártya elkelt, akár nem, ennek a fordulónak a végén a játéknak is vége. Amennyiben a játék végén nálunk van a rejtett kincslapka, az kötelező valamelyik kincskártya készletünkhöz csatolni, és gyakorlatilag plusz egy példányként szerepel abból a kincsből. Ha például erre a kártyára helyezem, akkor 3 helyett 6 pontot fog érni, az plusz 3-at jelent. Átokkártyára nem helyezhetem. Ha ide helyezném, akkor 10 pont helyett 0-át érne, ezt nyilván nem szeretném. Ha ide helyezném, akkor 7 pont helyett 10-et érne, ez plusz 3 pont, tehát ugyanaz, mint ha ide raknám. Ide helyezve -3 helyett 0 pontot érne, tehát megint 3-at nyerek, tehát eddig mindegy, hogy ide vagy ide helyezem, csak ide nem érdemes. Ha pedig ide rakom, akkor -5 helyett -10 pontot fog érni, ami ismét nem túl jó döntés, ezért gyakorlatilag 3 pont szerezhető most ezzel, akár ide, akár ide, akár ide helyezzük. A játékvégi pontszámot tehát alapvetően a kincskártyák határozzák meg, ez itt tehát 6, meg 10, meg 7, meg -3, meg -5, majd minden kézben lévő nyomkövetőért le kell vonni egy pontot, minden kézben maradt vezérkártyáért pedig 3 pontot kell levonni. Illetve amennyiben egy vezérkártyát az utolsó fordulóban úgy játszottunk ki, hogy annak a hatása nem érvényesült, az 5 pont levonást jelent. Az összesítés után a legtöbb ponttal rendelkező játékos a győztes. A játékhoz kapható egy promókészlet, ez egy újabb kincskártya, amiből 6 példány van. Egy ilyen birtoklásával 4 győzelmi pontot kapunk, 2 példány esetében -2, 3 példány esetében pedig -4 az értéke. Azonban ha sikerül 4-et szereznünk, az 8 pontot fog érni, 5-tel pedig, ahogy minden más esetben is, kiesünk. Ha ezeket a kártyákat is használjuk, keverjük a többi kincskártya közé az előkészületek során, és 2 fős játék esetén 20, 3 fős játék esetén 15, 4 fős játék esetén pedig 10 lapot távolítsunk el a kincskártyák közül a megtekintésük nélkül. Minden más szabály változatlan marad. A Csecsepolya egy gyönyörű megjelenésű, izgalmas kártyajáték. Rengeteg taktikai lehetőség van benne. A kincskártyák különleges licitre bocsátásának a módja, illetve a licitre felhasznált kártyák ügyes ütemezése kiváló játékélményt biztosít.